Úszójavításhoz szükséges eszközök. Fúrógép, fúrószár, már mondjuk eléggé lehetetlen színű egy készlet. Jó, ha van menetfúró is. Fúrógép és a fúrószár az gyakorlatilag azért szükséges, mert szegecseket ugye le kell venni. Itt van két szegecs. Ebből az egyik. Érdekes egy darab. Még szükséges hozzá M3x8-as csavar, kontraanya, rugós alátét, hogy biztosan nem mozduljon el. Na most én időközben szépen kijavítottam ezt a csodát. Amit érdemes megnéznetek, az, hogy sikerül beállítani, hogy az érintkezők szögei hogy állnak. Nagyjából ezt a szöget érdemes tartani, ugyanis az alsó vastagabbik, az a ellenállás csúszka, a felső, az meg a kiürüléskor ugye a tartály alsó szintjéhez tartozó érintkezőhöz van, ami teljesen ugye nullára viszi a mérőműszer mutatóját.